Szia Kamilla! Szia! Jaj, jó reggelt! Jó reggelt! De nagyot aludtunk! Itt a Mila is. Szia Mila! Jaj, jó reggelt! Ekkorát alukálni! Bátorságpróbáló, ugye azt már tudjuk, hogy Benki Dániel védettséget élvez, és már is mutatjuk. Kegyetlen vízesés, ez a következő bátorságpróbáló. Nem argentinai mindenképpen csodálatos vízesések vannak. Ne nyújtózkodjon! Kell majd leereszkednie, és miközben mozog, aközben meg kell találni a csillagokat, remélhetőleg minél többet. Természetesen itt is 10 darabot rejtettünk el. És ha 10 csillag megvan, akkor a másfél nem fognak ilyen gyomorral leketülni. Ha azonban nem lesz a 10 csillag, akkor nagy a baj. Szóval itt a celebnek majd a gravitációval is meg kell birkóznia. Döntsék el, hogy ki menjen a bátorságpróbára. Szia! Hogyan is miképpen lehet szavazni. 1799 az SMS számunk. Szia Kami! Henny, Győzike, Éva és Benki az elsőleg. Ezeket a neveket kell elküldeni. Soma, Bárdasi, Patricia, Márk és Éhes vagy? Éhes vagy? Ha? Itt a nevek mellett látható kékélő számok üsség be nekünk 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, teljesen egyértelmű. Tehát döntsék el, hogy ki menjen a bátorság próbára. Igazából csak